Sziasztok lányok, mindenkit sok szeretettel köszöntök a mai Flovin órán. Megmutatjuk ezt a rendkívül jó segédeszközt. Hopp! És mindenki mosoly! És nyomod! És mehetünk? Akkor táncolt ki a Flovinon! Hopp! Könnyedén mindenki! Hopp! Hopp! És jön az, hogy jobb láb! Bal láb! És mosolyog! A szélére nyomod! 4-et még! 3-at! 2-t! Ugyanezt hátra! Tarts a hátad gyönyörűen! Húzd ki magad! Húzd ki magad! Oldalra! 4-et! 3-at! Itt vagytok lányok! Jó! Hátra! 4-et! 3-at! 2-t! Jön a kar! És húzd a karral! Húzd a karral! Még 2-t! Ott a mosoly az arcodon! És oldalra! Ez az! Még 2! Még egy! Jön az oldal! 4-et! 3-at! 2! És jöhet hátra! Húzd ki magad! Távolba told a kezed! Nagyon jó! Próbáljuk! Tempóra! Hopp! Hátra! Hopp! Még egyszer! Tempóra! Hey! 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 Hátra! Nagyon jó! Duplázunk! Figyelj! 2 jobb! 2 bal! 2 jobb! Még 4-szer! 3-szor! Húzd ki magad! Ezt még mérni kell! Előre! Hey! Mindenki itt van! Hú! Duplázol! Nagyon jó, már csak 2! Előre! Hey! Ez már nem költ volna. És! Figyelj, megyünk tovább! Duplázol! Utolsó dupla! Mosolyog!